December a karácsony hava. A Szent István Katolikus Általános Iskola lassan már hagyományosan rendezi meg karácsonyi koncertjét. Az idén a nagy templomban adtak gyönyörű hangversenyt az iskola diákjai az ünnep alkalmából. Alsós és felső tagozatos tanítványaink készülnek most már hetek óta karácsonyi dalokkal, versekkel és betlehemi játékkal. Számomra is, és szerintem minden keresztény ember számára a legbensőségesebb ünnep a karácsony, a szeretet ünnepe, Jézus születésének ünnepe. És éppen ezért erre a napra tervezzük karácsony megelőző napokra ezt a kis műsorunkat, ajándékként szeretnénk a szülőknek átadni, illetve valamennyi vendégnek.